Sziasztok! Ezúttal a Pilisben jártam ihletet gyűjteni a márciusi Bullet Journal Designhoz. A gyönyörű havas táj, a magányos fekete sziklák és a kopár erdő mögül kiemelkedő távoli hegyek látványa mesébe élő hangulatot teremtett. Ezért úgy döntöttem, az havi tervezőmet az egyik mesém köré építem, aminek főszereplője 3 kismadár és a barátságról szól. A tervező látványvilágát úgy alakítottam ki, hogy egy mesekönyvre hasonlítson. Az előlaphoz és a madarakhoz gyönyörűen csillámló akvarell festéket használtam. A festékek linkjét megtaláljátok a leírásban. Használatuk nagyon egyszerű, néhány csepp vizet kell csepegtetni a festékre, majd pár perc elteltével az ecsettel alaposan össze kell keverni, és utána már használható is. Fontos, hogy mindig tiszta vizet és ecsetet juttassunk a festékre. A csillámfesték egyébként nagyon könnyen kimosható az ecsetből. A háttérfestményekhez egyszerű vízfestéket és a kontúrokhoz pedig tűfélcet használtam. Helyezkedjetek el kényelmesen, elmesélem nektek a 3 kismadár történetét. A szép havas Pilisben található egy öreg ótvasfa, aminek ágai hosszan nyújtóznak az ég felé. Ezen a fán lakik 2 jó barát, Bence a fürge cinege és Lipót a jámbor bagoly. Egyik reggel különös dologra figyelt fel Lipót, kidugta a csőrét az odojából és a feje feletti zaj felé nézett. Tekintete egy szomorú szempárral találkozott. Udvariasan bemutatkozott az idegen madárnak. Szia! Az én nevem Lipót, ő pedig Bence, a legjobb barátom, mutatott szárnyával a fészekben ülő madárka irányába. Sziasztok, én pedig Tóbiás vagyok, mondta elkeseredett hangon a 2 vastag foág mögül a jégmadár, majd folytatta. Azt csiripelték a madarak, hogy errefelé található egy varázstó, melynek vizébe, aki belemártja a lábát, soha többé nem lesz szomorú. Napok óta keresem, de sajnos nem találom. Nehéz megtalálni, szólt Bence, mert a legtöbben észre sem veszik és elsiklanak felette. Először el kell jutnod a sóhajok erdejébe, kezdte az útbaigazítást a bagoly. A tisztáson találsz egy kidőlt fát, szállj le rá, tép le egy levelet az ágáról, majd nézz az erdő felé. Ezután gondolj azokra a dolgokra, amik miatt szomorúnak érzed magad. Sóhajts egy nagyot, majd emeld a magasba a levelet, és hagyd, hogy a szél magával sodorja. A kis levél megmutatja az utat a varázstóhoz. Tudod mit? Veled megyünk mi is. Órákon átrepültek V alakban. Bence a cinege volt elől, jobb oldalán Lipót a bagoly, a bal oldalán pedig Tóbiás a jégmadár követte.
Alattuk mesés tájak váltották egymást, míg végül megérkeztek a sóhajok erdejéhez. Lipót szállt le elsőként a kidőlt fa törzsére. Tóbiás a csőrébe vett egy falevelet, és az erdő felé fordult. Oly régóta volt már szomorú, hogy nem is emlékezett, mi miatt nem tud mosolyogni. Azt tudta, hogy Fióka korában még nagyon boldog volt. Később, ahogy tollasodni kezdett a háta, rátört a félelem, hogy hamarosan ki kell repülnie a biztonságot nyújtó fészekből. Miután eljött ez a nap, megpróbált barátokat szerezni magának, de sehogyan sem sikerült neki igaz pajtásra lelnie. Így egy idő után magányosan repkedett egyik fáról a másikra. Bánatosan felsóhajtott, és azt kívánta, bárcsak találna egy olyan barátot, aki pont olyan, mint ő. Feltámadt a szél, Tóbiás a levelet szélnek eresztette. A késlevél körözve szállt a mező felett, megkerülte a kidőlt fát, majd a lomb felé sodródott tovább. A 3 madárka követni kezdte. A dombtetőn a fűszálakba gabajodva állt meg az elsárgult levél. Tóbiás elszomorodott. Most hogyan tovább? Így sosem fogom megtalálni. Lipót átelelte és megsimogatta a hátát. Bence pedig körülnézett a domb tetejéről. Nézd, ott a varázstó! Jelentette ki büszkén a cinege, és elsőként szállt le a tó partjához. Azt hiszem, már jártam erre, nézett körül Tóbiás. De ezt a kis tavat pocsajának gondoltam a magasból. Tényleg ez lenne a varázstó? Kételkedett, miközben a vizet kémlelte. A kis dolgokat is meg kell becsülni, hiszen azok is rejtenek magukban valamilyen varázslatot, mondta bölcsen a bagoly. Bence helyeslően bólogatott. Tóbiás elgondolkozott, mindig olyan barátot szeretett volna, akivel jó magasra felrepülhet, ezért a kisebb testű madarakkal szóba sem állt, mivel azok az aprócska szárnyaikkal hamar elfáradtak. Az eszébe se jutott, hogy esetleg valami mást játszhatna velük a magasba repülés helyett. Bence páros lábbal ugrált a vízparton, aprócska lábnyomai kirajzolódtak a hóban. Próbáld ki te is! Kiáltotta Tóbiásnak, és közben szárnyát a puha hóba dugta. Tóbiás követte a kis cinege példáját, és ugrálni kezdett. Közben szárnyával csapkodott, és véletlenül egy hógombóccal eltalálta Lipótot, aminek hatására önfelett nevetés tört ki rajta, és ezzel megkezdődött a hógolyó csata. Bence és Tóbiás lelkesen dobálták a havat Lipótra, aki a csata végén úgy festett, mint egy hóbagoly. Mikor már mindhárman kifáradtak a nevetéstől és az ugrándozástól, lefeküdtek a puha hóba. Éhes vagyok, szólalt meg Tóbiás kis idő múlva. Én tudok egy helyet, kövessetek! Röppent fel fürgén a levegőbe Bence, és már el is tűnt a domb mögött. A többiek alig tudták követni. Tóbiás meglepődött azon, hogy egy ilyen pici madár milyen gyorsan tud repülni. Hatalmas kopár erdő fölé értek, a hólepte ágak lágyan ringatóztak a szélben. Mindhárom madár egészen beleszédült reptében. Tóbiásnak új ötlete támadt. Versenyezünk, aki elsőként talál egy nagy követ, amin mindhárman elférünk, az lesz a nyertes. A többiek örömmel vették a kihívást. Bence fürgén repkedett ide-oda cikázva, Tóbiás pedig a magasba emelkedett, hogy fentről körülnézhessen. Lipót követte, és még magasabbra szállt fel, de akkor a jégmadár ismét a feje fölé került. A végén már olyan magasra szálltak, hogy Tóbiás csak egy nagy szürkés pacát látott az egész erdőből. Lipót éles szeme viszont kiszúrt egy nagyobb bacskakövet a magasból. Zuhanni kezdett a kő irányába, nyomában Tóbiással. Bence felfigyelt a nagy zuhanó repülős mutatványra, és gyors szárnycsapásokkal ő is a kő irányába száguldott. Mindhárman nagyon élvezték a vadrepülést, szinte egyszerre érkeztek a kőhöz, de Tóbiás fürkébb volt egy picivel, így ő landolt elsőként a kiszemelt kövön. Bence szorosan a tövében volt, és másodikként ért oda. Lipót ügyetlenül zuttyant a kőre, feldöntve a többieket. Ezen mindannyian jót nevettek. Bence talált egy ágat bogyókkal, amit megosztott társaival a kövön ülve, és közben beszélgettek, nevetkéltek. Tóbiás megfeledkezett a szomorúságáról, és füligérő csőrrel hallgatta Bence vicces történeteit. Később Lipót elmesélte szívhez szóló történetét, ahogy a szárnyai alá vette Bencét Fióka korában, és nevelgette.
Tóbiás ámulattal hallgatta az izgalmas és tanulságos meséket, és szépen lassan megértette a barátság lényegét. Hálás volt mindazért, amit ma tanulhatott, és örökre szívébe zárta a két új kis barátját. Sok dolgot kell még tanulnia, de az első lépéseken már túl van, és már is gazdagabb lett két pajtással. Többé már nem lesz magányos és szomorú. Miután teletömték a begyüket, bujocskáztak a fák között. Késő délután volt, mire megtalálták Bencét, aki kis termete lévén ügyesen el tudott rejtőzni az ágak takarásában. Lassan indulnunk kell, szólt szelíd mély hangján Lipót a bagoly. Hosszú út áll még előttünk, hiszen több ezer száncsopásnyira vagyunk a fészkünktől. Bence kihúzta magát, és egy számolós mondókába kezdett. 1, 2, 3, felemelem a szárnyam. 4, 5, 6, a csapat indulhat. Azzal felröppentek mindhárman maguk mögött hagyva a sziklát. Tóbiás élvezte a közös utazást, játékosan előzték meg egymást a szelegszárnyán suhanva. Megkerülték a nagy dombot, elrepültek a varázstó felett, és amikor a sóhajok erdeje fölé értek, a jégmadár mély lélegzetet vett, és boldogan fügyerész felrepült tovább a cimboráit követve. A hold egy parányi felhőtakaró alatt szúnyókált az égen, mire a 3 jó barát hazaért. Lipót bebújt a jó meleg odajába, és nagyokat ásítozott. Bence és Tóbiás befészkelte magát a faágon levő, gajakból összerakott ágyikóba. A cinege megnyújtóztatta apró szárnyait, majd így szólt Tóbiáshoz. Maradj velünk, és akkor te lehetnél a fészek lakótársam. Tóbiás álmosan pislogva csak ennyit mondott. Boldogan, majd lehúnyt a szemét, és álomba merült. Hűvös szellő cirógatta meg a fák kopár lombjait, az ágak halk susogását lehetett már csak hallani. Békésen, hortyogva, mély álomba merült az erdő minden lakója. Remélem sikerült átadnom a rajzaimmal a gyönyörű téli erdő hangulatát, és meghoztam a kedveteket egy kellemes túrázáshoz. A madarak sablonját szokás szerint letölthetitek az ünnepidekor.com-ról. Ha tetszett a mese, nyomjatok egy lájkot, és gyertek, osszátok meg velem a véleményeteket a Bullet Journal fanok csoportban, aminek a linkjét megtaláljátok a leírásban. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!